Hello, my name is Barry Ryan from Simbon, and I'm the Managing Director of this facility in Tatabánya. Lambert Andrea vagyok, és közel 6 éve dolgozom a Simbonnál, mint HR menedzser. Török Csaba vagyok, a Simbon Hungary-nél gyárigazgató pozícióban. Az elmúlt években igyekeztünk egyre nagyobb hangsúlyt helyezni a társadalmi felelősségvállalásra és arra, hogy családbarát munkahely legyünk, ez folyamatosan nő még napjainkig is. The goal is to offer our customers excellent customer service, also excellent engineering support. Igen, magántulajdonból egy multinacionális vállalat tulajdonába kerültünk, annak sokszínűségével együtt.